Olyan sötét világban vannak majdnem mindenki. Judy. A legjobb érzésem az, hogy Csupa gyümölcs, akkor nincs mit inni rajta. Ugye? Én is Tamás? Fősz. Remélem, hogy van benne valaki. Nem mosoly. Parancsoljon a gondoláton legszörnyűbb, hogy menni kell lisztát. Kezdjétek el. Fiúk, na most kinek öntetek párját? Először. És most ezekhez az érett ifjú hölgyekhez és urakhoz azzal a kérdéssel fordulunk, hogy hogy képzelik el a jövőjüket. Mondják el röviden, hogy mik a vágyaik, mi mindent terveznek, és majd évek után, ha összejövünk, akkor fölülvizsgáljuk, vajon sikerült-e mindez. Vagy legalábbis végre. Attila, kezdve. Ja, ne, ezt vágják ki, én még nem tudom. Nem lesz kivágva. Ne, talán tényleg én majd visszajöttem, én akkor akarom elmondani. Nem. Az hát, Mikor mondom, 5 év múlva visszatérni? mi leszel Attila, ha nagy leszel? Postán. Most egy címet kell mondani, vagy ilyesmi? Doktor, magiszter... Nem, hanem... Címet a beszélni? Nem kell címet, nem kell, hát pár Két mondatban mondat, hát... címet. Kint várnak rám. Ne hülyeskedj, ezzel az van. Mi hát szeretném boldogan élni. Így van. Minden ennek a célnak az utat. Így van. Nem tudok semmit mondani. Köszönjük szépen! Hozzá védőbeszédre. Hát én épp is szeretnék lenni, hogy befejezem a pillanatot. Pont. Hát és akkor szeretnék szépen élni. Ha lehet, akkor nem erre fele. Majd akár Mennyire távol. hát egy jó pár lesz ki. Nem lesz. Szarajevó felé? Én orvos leszek. Aztán majd tovább meglássuk. Én még azt szeretném hozzáfűzni, hogyha találkozunk az utcán, így mindenkivel, osztálytársakkal, vagy bárkivel, én szeretném, hogyha mindenki megismerne és köszönne. A tanárok is nem tudnak. Mondom, ez nem vicc. Én gyerekekkel szeretnék foglalkozni. Boldog akarok lenni. És sok gyereket szeretnék. Hát nekem megjósolták még általános iskolában, hogy Sós tanítónéni, hogy belőlem flasztiak koptató lesz. Ugye az én jövőm el van döntve, de hogy végül is mi lesz belőlem, azt még nem tudom. Ez a helyzet. Ennyi. Hát én német tanárnő leszek. Boldog leszek. És semmi feltételes mód, ez igen? Szép férjem lesz.
szép, remélek a kérdés. Hát, új vidékbe fogok járni, hogy mire azt nem tudom, még informatika általán. Milyen fogok foglalkozni, nem tudom. Hol fogok lakni, azt sem tudom. Itt szeretnék maradni nálunk. Talán rendezni fog a helyzet. Lesz a szép feleségem és sok szép gyerekem. Igen. Én nem megyek tovább iskolába, jövőmet nem tudom. Megpróbálni, talán befejezem, tényleg szeretnék menni. Vagy is van a jelölt. Van egy feláll? De ne 5 év múlva ne tudjuk, hogy ki volt az a jelölt. Informatikára fogok menni, elvégzek egy tanfolyamot, és utána majd privátilag megpróbálom képzőművészetileg lenni. Boldog szeretnék lenni, és el is fogom nyitni, azt hiszem. Itt van föltételes mód is, hogy lehet menni. Bízunk benne. Tessék. Hát én most nem megyek tovább iskolába. Ezt az évet kiadom, azt mondják utána nagyon nehéz folytatni, de szeretnék biológiával kapcsolatosan menni. Mondjuk kertészeti főiskolára. Valamikor szeretnék nagyon sok állatot, nagyon sok növényt, és sok gyereket. Meg boldog szeretnék lenni. Ennyi. Én Magyarországon szeretnék tovább tanulni, óvónő szeretnék lenni, és a vágyom pedig egy nagy és boldog család. Szomszéd bácsi van így. Én angolra szeretnék menni, de nem szeretnék angol tanárra lenni. Fordító vagy ilyes valami. Nem szeretnék itt lenni valahol húzolni már pár száz kilométerre nyugatra. Vagy pár. Észak-nyugat úgy. Kázár is mert ugyanott hosszú. Live. És boldog leszek. Megyünk a fiúkra. Én? Hát én most pillanatban nem tudom pontosan. Talán Újvidékre fogok menni iskolába. De így szeretnék élni, nem szeretnék elmenni sehova. És profi galamba. Többek erről, mint egy visszaállj galamb, hogy jó. Felandalást ez. Nem vágyok mi. Én Szegeden felvételiztem, és hogyha az egész sikerült, akkor szép és boldog jövő vár rám. Ha pedig nem sikerült, akkor egy évvel később ugyanez. Akkor gurítasz. Igen. Nem baj. Na mindesetleg a teképzéssel valami sikereket szeretnék elérni. A világon is se. Talán Ja, Hát igen, tessék találni. az elkövetkező 5 évre? igen. Hát én már csak azt kívánom, hogy legalább ennyi maradjon, ugye? Én már haladni nem akarok, de a meglévő. Jó gyerekeket jövőre megint, bár ugye ilyenek nem lesznek. Hát végül is bármit csinálok, azt szeretném jót csinálni, ennyit talán. És kész. De azért van az a bármi. Hát, Majd nem is akkor. Hát még én sem akarom elkiabálni, hogy mi leszek. Hát sok minden van még a tartsonyban, hogy mi szeretnék lenni, még nem döntöttem, kimondottan. Hát minden esetben szeretnék egy boldog családot, gyerekeket, utána hát majd meglássuk, mi lesz még. Még egy boldog család. Így van, 3-4 boldog család. Én orvosi egyetemre szeretnék menni, és remélem nem leszek ennyire finnyás, mint amilyen eddig voltam. Ha talán befejezem, akkor lehet, hogy még én is fogok egyszer boncolni. Az orvosi műzáró nem csak boncolásból áll ám. Maradjon azt, hogy élők is majd a kezed alatt. De úgy
azt meg tudom csinálni, akkor Hát én jogi egyetemen szeretnék iratkozni. Már megtetszett apukámnak a munkája. És nagyon boldog családi életet akarok. Sorban is szeretnék boldog lenni, szeretnék egy szép férjet, az mellett lehet gazdag is. És szeretnék sokat utazni, és szeretnék valahol máshol lakni, valamerre nyugaton. Körülbelül ennyi. Zágréb. Bosznia. Fogtechnikára szeretnék menni Szegeden. Remélem, hogy sikerül. Boldog és szerencsés akarok. Én is magyaroknál szeretném folytatni tovább fogtechnikát, és ebbe szakmába is szeretnék maradni. Boldog és gazdag szeretnék lenni. Ennyi. Még kíván. Hát, hogy hol és mit fog tanulni, azt nem is szeretném, és nem is tudom eldönteni. Ami egy biztos, hogy azt hiszem be fogom járni a világot, és minden, Atya Úristenben bele fogok kezdeni. Mert hogy egy olyan szakma, amit én szeretnék, olyan, azt hiszem, hogy igazán szeretnék olyan konkrét szakma nincsen. Szeretnék nagyon bölcs lenni. Még nem vagy ez. Én vagy biológiával, vagy pedig növénytermesztéssel fogok foglalkozni. Ez attól függ, hogy mire fognak fölvenni, illetve ahol fölfognak. És 5 év múlva már férjhez fogok menni. És nagyon szép férjem lesz. És hát gyerekem az nem tudom, hogy lesz még, de majd az is lesz idővel. Ők nagyon bölcsek lesznek, igen. És boldogok leszünk. És nagyon szeretem a gyerekeket, tanítom vagy óvónő is szeretnék lenni. Boldog, békés családi életet szeretnék, sokat szeretek utazni. És remélem, hogy ezt én nem fogok élni. Hát én is gyermekápolónő szeretnék lenni. Lesz egy szép férjem. Igen. Két vagy 3 gyereket szeretnék, és Németországban szeretnék élni. Boldogságban, gazdagságban, szerencsésen ennyi. Főiskolát vagy egyetemet szeretnék befejezni, ez valószínűleg közgazdasági lesz. Aztán szeretnék egy jó férjet, meg legalább 3 gyerkőcöt. Nagyra nőjenek. Hogyha más nem. Vagy szeretnék Magyarországon élni, ha ilyen marad a helyzet. Ha nem, akkor emiatt. A sok szerényebb vagy bátrabb kívánság után csak azt kívánhatom még, hogy minden vágyunk teljesüljön, hogy érjen véget ez az áldatlan háború, ez a szűkös világ, és hogy a legmerészebb vágyaik is teljesüljenek, és tényleg boldogok legyen. Köszönöm. Most el fogjuk énekelni azt a dalt, amit mindenki tud az osztályból, és ami számunkra a legkedvesebb. A legunalmas. Eljöttek énekeltünk el. A 18 Én nem, Gyerünk, gyerünk! Múltam éppen vasárnap volt, azt hiszem, apámból töltött és csodolt egy cigarettát nekem. Leült mellém, s azt mondta, most, hogy elmész, ki tudja, mikor látunk majd újra. Vigyázz magadra, fiam, vigyázz jól, mert a város hideg, büszke és irigy. Eddig
vasárnap délután. Anyám könnyek közt adta rám az ünneplő ruhám. Csirkét csomagolt az útra, apám bort töltött újra. Búcsúzóul azt mondta, vigyázz magadra, fiam. Vigyázz jól, mert a város hideg, büszke és irigy. Eddig gond nélkül éltél, de már nem lesz mindig így. Sokszor bántanak téged, honnan jöttél, ne szégyed. Én csak azt kívánom, bármi lesz is, ember légy, fiam. Vigyázz jól, mert a város hideg, büszke és irigy. Eddig gond nélkül éltél, de már nem lesz mindig így. Sokszor bántanak téged, honnan jöttél, ne szégyed. Én csak azt kívánom, bármi lesz is, ember. Levelek